Na, sziasztok srácok, üdvözlök újra itt mindenkit. Hátozni fogunk ma, és csinálunk egy kemény sztéket, úgy gondoltam, hogy nagyon kívánom. Elmegyek boltba, megnézem mi a választék, vagy egy jó hambi, még nem tudom eldönteni, de szombat van, ilyenkor egy cheatet megengedek magamnak mindig. Elég jól állunk, zsír igazából nem is jött fel nagyon, nyilván a derekam alsó részre jött már, de elnyésző, úgyhogy egész jól állt a megelés, remélem nálatok is minden oké. 89 kg voltam, amikor legutóbb mértem, vagy 89 kg voltam, úgyhogy végigvisszük ezt a napot, egy kemény hát lesz mindenképp, meg majd fasz a kaja előtte, úgyhogy tartsatok velem! Na, srácok, mission completed, vettem valamilyen ram steak, kipróbáljuk milyen, még soha nem csináltam úgy steaket, de lehet finom lesz, aztán ki tudja, nincs otthon vajom, de lehet talán van otthon vaj, meg ilyen fűszerek hozzá, összedobjuk, aztán mindenképp megkóstoljuk. Sült kumplin van otthon, meg ugye airfryerbe szoktam kisütni, és akkor így zsírt se használok fel mellé, úgyhogy ezt kipróbáljuk. Aztán indulom haza lábból, mert kocsim még nem sikerült kereket cserélni. De megyünk haza, kipróbáljuk a steaket, meg jött egy csomagom, egy parfüm, JPG Ultra Male, ilyen üveges maradék, egy csávótól vettem, mostában parfümök kurvára érdekelnek, úgyhogy meglátjuk, mit hoz még a mai nap. És egyébként már most kurvára sokan vannak a boltokban, nem is tudom, mi lesz karácsonykor, de nem baj. Na, hazaértem srácok, egy ilyen sima tefálos airfryerünk van, de kurva jó, és akkor van hozzá nekünk ilyen Lidlis krumpli, ebből a felét beledobom, fél kilót szerintem, itt a husi, van hozzá vaj, találtam, úgyhogy ezt most hagyjuk pihentetni a husit, mert azt írták, hogy az kell neki, addig megcsom a krumplit, és egy forró serpenyőben majd kisütöm húst, majd nézek hozzá valami tutoriált. Na, srácok, elkezdem csinálni. Elindul a buli, sok remény nem fűzök hozzá, nagyon finom lesz, de majd látjuk. Na hát, annyira nem néz ki rosszul, majd ha felvágjuk, majd ott meglátjuk, hogy igazából átsült-e vagy jó lett, nem tudom. Jól néz ki, gyerekek, jól néz ki. Na, srácok, készülünk. Papásznak adtam egyet, azt mondta, kurva jó. Úgyhogy kipróbálom én is. Egyébként nem akarom majd kipróbálni, de egész jól néz ki amúgy. Majd csapra a vágóképet. Megkóstolom milyen lesz. Egészségetekre, srácok. Van még javítani rajta, picit rágós, az íz az kurva jó. 10/9 adok neki, de megy az izomba, úgyhogy ezért 10/10. Jó étvágyat mindenki, aki most nézi, vagy most kajába csinál. Na srácok, mivel múltkor nagy sikere volt ennek az alámondásos dolognak, az első gyakorlatunk nem is lehet más hátra, mint szélesen lehúzás, ezzel a szőkefogóval, ez a régi, jól bevált. Próbálok arra figyelni, hogy teljesen megnyújtom hátam, és teljesen be is húzom, szép ismétlések, rendes mozgástartomány. Fater még segített az utolsó kettőbe is, hogy igazán ki legyen maxolva az egész. Mivel egyszer van már csak hátam egy héten, ezért mindenből 3-at csinálok. 2 nehezebb sorozat és egy visszadroppoló,
79-ben csináltam az elsőt, és a másodikat is. Először 10 ment, vagyis 8 kettő segítséggel, és a másodikban pedig 7 magamtól. Igazából szeretem ezzel kezdeni a hátat, mert tök jól bedurrantja már az elején az egész. A második gyakorlatot nagyon sokszor csinálom ezt a hembörös evezést, mert kurvára jól érzem a hátamon. Nagyon szépen és nagy mozgástartományban lehet dolgozni, és igazán érzem el az egész hátam, hogy vastagodik, és tök jó be lehet húzni, tök jó megfeszül végig az egész gyakorlat, kicsit lehet vele elgúzni is. Itt 80-ba húztam egy 10-et, és a második szett volt a top set, ami pedig, ha jól számoltam, 110-ben volt. Igazából, ahogy látjátok, próbálok beleadni itt apait, anyait ezekbe a szettekbe, mert kell, hogy nőjön a hát. Igen, csak egy hát van a héten, ezért meg még inkább így próbáljátok arra figyelni, hogy ha lehet, minél jobban ott maradjon a támlánál a melletek, és tényleg préseljétek ki az utolsókat is, ha tudtok, kérjetek segítséget valakitől, hogy igazán el tud vinni a kifulladásig a szetted. A harmadik gyakorlat egy ilyen vászélességű húzás volt, alsó csigán evezés, ebből is 2 vagy 3 kört csináltam. Talán ilyen 58-60-ban nem is ez a lényeg, hanem hogy szépen kinyújtsam, és nem rángatva maradjon úgy a törzsem és a testem, hogy végig egy vonalba, tehát ne rángassam, meg húzogassam, csak szépen húzzam be. Faternak hátát láthatjátok. A negyedik gyakorlatom ugyanúgy csigás evezés, csak itt egy fogantyú segítségével, egykezesen. Mindig a párhuzamos lábamat rakom fel rá, tehát amelyik kezemmel húzom, azt rakom oda is, és próbálok arra figyelni, hogy inkább itt a széles hát dolgozzon, tehát nem is nyújtom ki teljesen, igazából addig, ameddig feszül végig a hátam, és itt is, itt talán 2 kört mentem bukásig, egy nagyobb ismétlésszám és egy nehezebb súly, de kevesebb ismétlés. Ezt a szettet is végigvittem extrém bukásig, jobb kézzel is, talán ballal 6-ot húztam, és jobbal is. Nem tudom, nem is az a lényeg, amúgy egyébként szettek közben mindig úgy kimaradnám a számolás, hogy néha Fater szoktam megkérni, hogy számold már meg nekem, létszi, hogy mennyit csinálok. Meg így, hogy videó megvan, így jó, mert vissza tudom írni. Utolsó hátgyakorlatnak csináltam egy ilyen szemszulekes merevkaros letolás, az annyi, hogy csak a fogót fogjátok, és egy kézzel, talán már mutattam valamelyik videóba. Bicepsre pedig sima ilyen barbell kört csináltunk, sima rúddal, és én még csináltam egy kalapás bicepset, ha jól tudom, igen, az meg is van videón. A bicepsről elfejtettem csinálni videót, a sima, hogy mondják ezt, curlről elfelejtettem videót csinálni, és kalapáccsal zártuk. Hát meg egy kis hát a végén, úgyhogy remélem nagyon tetszett nektek ez a videó. Úgyhogy elnézést, ha ez kicsit rövidkés videó lett. Próbálok tájékoztatni titeket mindig, hogyha emelek a kaján, egyébként 3008-ot teszek, ha elfelejtettem volna mondani, és szépen lassan jönnek az infók, és jönnek a videók. Úgyhogy köszönöm a figyelmet, sziasztok srácok!